Tevel önkormányzatának egyik elsődleges feladata ebben az évben az volt, hogy a helyi bankfiók és posta bezárására megoldást találjon. A MFB pontként még üzemel a Magyar Fejlesztési Bank pontja itt Tevelen, viszont a bankfiókot az egyesülés után bezárta, tehát konkrét banki szolgáltatást nem lehet intézni Tevelen 2023. december 29 óta. Az automata is, az ATM is üzemképtelen volt, így fölvettünk több bankkal kapcsolatot, és új ajánlatokat kérve próbáltunk egy új kapcsolatot kialakítani. Végül is a tárgyalások eredménye az lett, hogy továbbra is partnerként maradt a MBH bank azzal az ígérvénnyel, hogy februárban egy új ATM-et helyez ki. 2023. decemberében a Magyar Posta megszüntette a postai telephelyét a településen, és mobil posta kocsi szolgálattal próbálta megoldani. Ez azt jelentette, hogy naponta 20 percet lehetett elérni, vagy lehet jelen pillanatban is elérni a mobil postán a szolgáltatásokat. A település fölvállalta, hogy a polgármester hivatal épületében kialakít egy részt, ahol postapartnerként minden napos nyitvatartással, teljes körű postai szolgáltatással fogjuk üzemeltetni 2024. február 13-ától a postát. A nyitvatartás az napi 4 órában lesz, hétfő, kedd és pénteken reggel 8-tól 12 óráig, illetve szerda csütörtökön délután 00:30-tól 05:30-ig lesz a posta nyitva, és itt ebben a helyiségben került kialakításra a posta ügyfélszolgálata. Emellett még kiemelendőek a fejlesztések, hiszen Tevel új piac kialakítását is tervezi, illetve a meglévő épületek felújítása is prioritást élvez. Már 3 alkalommal őrtüzet gyújtottunk itt, tehát olyan rendezvény már megkezdődött valamelyest, de szeretnénk, hogyha sikerül pályázati forrásból megvalósítani egy olyan rendezvény, illetve piaszteret, ahol később a évről évre nő Gauska Fesztiválra egy ilyen méltó helyet tudnánk találni, és hetente pedig a kistermelőknek a helyiben készített termékeit itt tudnák árulni, és úgy gondolom, hogy ez egy fontos, megint olyan beruházás lenne a településnek, ami előre vinni a településünket. A művelődési ház korszerűsítése szintén a tervek közt van. Az egész művházat szeretnénk itt felújítani, ugyanis ha megnézzük a épületnek az állagát, hát a nyílászárok ugye mind cserére szorulnak, a lábazat, a vakolat, a tető teljesen rossz állapotban van. Úgy gondolom, hogy ugye energetikailag ez szinte nulla most jelen pillanatban az épületnek a minősége, minősítése. Jelen pillanatban konvektoros fűtés van bent, az is egy elavult, jelen pillanatban már nem korszerű fűtésnek számít, nagyon drága a fenntartása. Ezt szeretnénk egy pályázati forrásból teljes körű megújítással egy olyan intézményé alakítani, ami méltó lenne minden rendezvénynek a megtartására. Sok olyan dolog van még, amit szeretnénk megvalósítani. Ugye választások következnek, és nem a választások miatt is, de hát szeretnék még továbbiakban is egy ciklust minimum vállalni, és
ebben a ciklusban pedig a terveim mindenképpen az, hogy ami elmaradt az előző 5 évben, azokat megvalósíthassuk. Azok között az egyik a művelődési háznak a energetikai felújítása, a másik egy ilyen piactérnek a létrehozása, mind a kettő egy jelen pillanatban benn van egy top pluszos pályázati elbírálás alatt. Nagyon fontosnak tartanám még, hogy az időseknek egy idősek napközis otthonát kialakítani, ugyanis nagyon sok az egyedülálló, illetve a felügyelet nélkül napközben itthon hagyott idős személy, és akinek a felügyeletét, gondozását a napközi órákban az önkormányzat bizonyos keretek között akkor el tudná látni, és a hozzátartozók legalább biztonságban tudnák érezni a idős hozzátartozójukat. A Magyar Falu programban megjelent önkormányzati épületek felújítása egy tavalyi évről átnyúló projekt. A szolgálati lakás és az alatta üzemelő gyógyszertár helyreállítása kiemelkedő figyelmet kap a településtől.